Híradónkat látják, köszöntöm Önöket! Módosították a feladatellátó intézmény alapító okiratát, megtárgyalták a társulás 2016. évi belső ellenőrzési tervét, a vegyes ügyek között pedig pályázati forrásokkal és a helyi értéktárral kapcsolatos előadások hangzottak el. A Pápa környéki önkormányzatok feladatellátó társulás társulási tanácsának ülésén adták át a központi orvosi ügyelet új gépjárművét is. Elfogadták az alapító okirat módosítását, és megvitatták a társulás 2016. évi belső ellenőrzési tervét is. Ez utóbbi adott feladatokkal kapcsolatos revíziót jelent. A társulás elnöke meghívására az ülésen előadást tartott Farkasdi Károly, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Veszprém megyei szervezetének alelnöke, aki az önkormányzatokat érintő, a közeljövőben megjelenő vidékfejlesztési támogatásokról beszélt. Balogné Uracs Marian, a Nemzeti Művelődési Intézet területi koordinátora, és Pap Tamás, a Veszprém megyei közgyűlés tagja, a megyén belül található értéktárakról és azok működéséről tájékoztatta a polgármestereket. Szeretnénk, hogy a térségünkben is, illetve a járáson belül is minél több értéktár bizottság működjön és induljon el, mivel én azt gondolom, a térségben nagyon sok érték van, olyan jellegű érték, ami gyakorlatilag még felfedezetlen, és össze kellene gyűjtenünk, és a megyei értéktárbizottság felé kellene tovább juttatnunk ezeket. A társulás szociális feladatainak jobb ellátása érdekében korábban részt vett egy uniós pályázaton. Az azon nyert, a központi háziorvosi ügyelet működtetését segítő terepjárót ma adták át az ellátás vezetőjének, Dancs Ferencnek. Gyakorlatilag Dancs doktor úrnak három kérdése volt: egy jó minőségű számítógép, ehhez a szoftver, illetve az orvosügyeletes autó csere. A program és a számítógép az megtörtént a cseréje, illetve a programnak a beszerzése is megtörtént, tehát már ezzel dolgoznak az orvosi ügyeletbe, most pedig utolsó lépcsőbe. Dancs doktornak tett ígéreteim, mert megelőzve gyakorlatilag az orvosügyeletes autó is beszerzésre került, és használatba tudják venni. A Pápa környéki önkormányzatok feladatellátó társulás által működtetett vidéki háziorvosi ügyelet közel 50 település 27,5 ezer lakosságának áll nap mint nap rendelkezésére. Az autó évi 100 000 kilométer távon közlekedik, cseréje aktuális, vagy ahogy dr. Dancs Ferenc fogalmazott, nélkülözhetetlen volt. Az autót ma estétől használja a vidéki háziorvosi ügyelet. Évértékelő ülést tartott a Városi Baleset Megelőzési Bizottság. A Városháza kis tárgyalójában megrendezett tanácskozáson mindazok a szervezetek képviseltették magukat, melyek segíthetnek a közlekedésbiztonság erősítésében. Az ülésen az idei esztendő baleseti helyzetéről és a megelőzési tevékenységről is szó esett. A Városi Baleset Megelőzési Bizottság ülésén Szappan Csaba rendőrkapitány köszöntötte a megjelenteket, majd a kerékpáros közlekedésbiztonsági akciókon regisztráltak közül sorsoltak ki három nyertest, akik a kapitányság ajándékát vehetik majd át. Az idei év első 11 hónapjának baleseti helyzetéről dr. Varga Balázs rendőr alezredes tájékoztatta a bizottság tagjait. A 2015-ös év az valamivel kedvező baleseti képet mutat, mint a 2014-es. Csökkentek a sérüléses balesetek számai. Ugyanakkor azt el kell mondanunk, hogy sajnos a legsúlyosabb halálos kimenetelű balesetek száma nőtt, illetőleg a balesetben elhunytak száma is sajnos nőtt. A jellemző baleseti okok a pápai járás területén is ugyanazok, mint országosan. Még mindig kiemelkedő helyen szerepel a gyorshajtás, illetőleg a második helyen pedig a elsőbbség szabályainak megsértése áll. A közlekedésrendészeti osztályvezető elmondta, két fix telepítésű sebességmérő kamera van a pápai rendőrkapitányság illetékességi területén, és 22 helyen működtetnek napi 8 órában trafipaxot. Császárné Elek Veronika kiemelt megelőzési főelőadó tájékoztatójában arról beszélt, több esetben csatlakoztak országos közlekedési akciókhoz, és egyéni kezdeményezéseik is voltak. Most már több évbe hirdetjük meg a Biztonságos a kerékpárom elnevezésű akciót, amivel az a célunk, hogy a kerékpárok kötelező tartozékait népszerűsítsük, és mind tavasszal, mind ősszel az akció keretében segítséget kívánunk nyújtani a kerékpárosoknak a kötelező tartozékokat, illetően és a baleset megelőzést is segítjük azzal, hogy az idei évben például egy tájékoztató kiadványt is szerkesztettünk, amelyet nagyon sok kerékpáros számára át tudtunk adni.
A kerékpárosok mellett a gyalogosokat is megszólították, és több program szólt a gépkocsi vezetőknek. A címzetes alezredes hozzátette, az óvodás korúaktól az idősekig minden korosztálynak szerveztek közlekedésbiztonsági programot. Felújítják a Spartacus sporttelep és a Peruc stadion műfüves pályáit. A több lépcsőből álló munkafolyamat ma kezdődött a Munkácsi iskolánál lévő pályán, és várhatóan a jövő hét végére mindkét helyszínen be is fejeződik. Mostanra nagyon időszerűvé vált a két pálya felújítása, fogalmazott Bakó István, a Városgondnokság igazgatója. Amiatt, hogy a pálya állapota már balesetveszélyessé vált, a gumigranulátum teljesen összetömődött, nem volt rugalmas, illetve a fűszálak, a műfűszálak elfeküdtek, és hosszant irányban elkezdtek felszakadozni. A nagy generál, mely most zajlik, újra biztonságossá és rugalmassá teszi a sportpályákat. Első fázis a pályának a felporszívózása, utána jön a fellazítása a gumigranulátumnak, a harmadik fázis az új gumigranulátum elszórása, és a negyedik fázisban ennek pedig a befősülése, bedolgozása fog történni. Hát ez megfelelő időjárási viszonyok között 2, esetleg 3 napig tart a kis pálya esetében. A nagy pályára pedig teljesen más méretéből adódóan más gépeket hoznak, az egy 5 napos folyamat lesz. A felújítási karbantartási munkálatok több mint 1 millió forintba kerülnek, tudtuk meg a Városgondnokság igazgatójától. Gyűlnek a cipős dobozok az Egyesített Szociális Intézmény családsegítő szolgálatánál. A hagyományoknak megfelelően idén is gyűjtést szerveztek a Baptista Szeretett Szolgálattal közösen a pápai rászoruló gyermekek karácsonyi ajándékozására. Már 60 cipős doboz gyűlt össze a felajánlásoknak köszönhetően. Tegnap délután az egyik pápai cégtől érkezett nagy mennyiségű ajándékdoboz a Barát utca 11-be. A takarmányokkal foglalkozó országos cégnél már hagyomány, hogy karácsony tájékán jótékonysági gyűjtést szerveznek. Idén a pápai üzem volt a karitatív tevékenységben az egyik legeredményesebb, tudtuk meg a társaság helyi vezetőjétől. Mi voltunk az egyik nagyon-nagyon sikeresek, tehát itt az itteni cégünk, tehát a pápai Cargilltól, a 19 főtől 30 doboz is összegyűlt, hogy büszkék vagyunk magunkra, és arra is büszkék vagyunk, hogy másoknak adhatunk. Gondosan becsomagolt és szépen feldíszített cipős dobozokat készítettek a Cargill pápai munkatársai. A dobozokba sokféle ajándék került. Jó a csapatunk, tehát szinte családias a hangulat, és ma is, amikor éppen csomagoltuk őket, tehát mindenki szívét, lelkét beletette, hogy a csomagok is szépek legyenek, és tényleg, hogy megteljenek ezek a dobozok. Tehát a dobozokat már előbb elkezdtük gyűjteni, tehát tulajdonképpen a töltés volt most már a lényeg, de mindenki nagy kedvel is, és tényleg szívvel hozta, amit hozott. A női ruhától, a gyerekjátéktól, a színes ceruzáig, akár nyakláncokig, tehát mindenféle ilyen apróság, pohár. Reméljük, hogy örülnek majd, akik megkapják. A cipős dobozokat a családsegítő szolgálat családgondozója vette át az adományozóktól. Mi minden évben nagy örömmel fogadjuk az ajándékokat, tehát látjuk azt évről évre, hogy a rászoruló családok, gyermekek mennyire örülnek ezeknek az adományoknak, úgyhogy nagyon szívesen fogadjuk és nagyon örülünk neki. Pápaváros területén a látókörünkben szereplő gyermekek, rászoruló gyermekekhez fognak kerülni ezek a cipős dobozok. Slekné Kósi Ildikó elmondta, nem csak a cipős doboz akcióba csatlakoztak be, támogatták a mezőgazdasági szakképző iskolát is 200 ezer forinttal, és hamarosan a Tűr megújuló alapítványának is átadnak egy nagyobb támogatási összeget. A cipős doboz akció még nem ért véget. A Barát utca 11-be december 15-éig várják még a felajánlásokat. 3 ifjúsági bérletet indított ebben az évadban a Jókai Mór Művelődési és Szabadidőközpont az életkorhoz igazodva az előzetesen felmért igények alapján. Mindhárom bérletben volt már előadás, legutóbb az Orlai Sok láthatták a Budapesti Táncszínház Kislányom Anna Frank című darabját. Az idén már nem lesz több ifjúsági színház, de januárban és februárban 2 előadással is várják majd a diákokat. Az ifjúsági bérlet előadásainak összeállításánál szempont volt, hogy nagy színpadi és kamaradarabok is szerepeljenek a kínálatban, mondta Schmidt Orsolya, művelődés szervező,
de törekedtek arra is, hogy a műfai sokszínűség is jelen legyen. Így a táncszínházi forma ismét jelen van a bérletes kínálatban, a kislányom Anne Frank előadással, a Valahol Európában előadással a musical, a rock műfaja jelenik meg tulajdonképpen, tehát a zenész színház kerül előtérbe, a kamara előadásokkal pedig ismét az a fajta bensőséges és igazán mély gondolatokat ébresztő előadások kerülnek terítékre, amelyeket már az elmúlt években megszokhattunk. Szeretnénk, hogyha a színház nem csak a szórakoztatásé lenne, hanem a mély gondolatok közvetítéséje is. Az Orrai bérletben tegnap láthatták a diákok a Kislányom Anne Frank című előadást, mely a zsidó származású német lány II. Világháború idején írt naplójegyzeteiből állt össze. A Budapest Táncszínház művészei a mozgás nyelvén fogalmazták meg a kor életérzését és Anne gondolatait. A lánya naplóját olvasó apa szerepe pedig Gálfi Lászlóé a darabban. Fontosak a gondolatok, mert a tánc sok mindent el tud, sőt, mindent el tud mondani, olyasmit is, amit a szöveg nem, de mivel, hogy itt most látta, itt is gyerekek voltak, fiatalok voltak, és hát nagyon sokan nem ismerik, tehát kellett egy kis segítség hozzá, hogy és hát azért ezek, valljuk be, ez irodalmi értékű ez a napló, tehát nem csak egy 14 éves kamasznak a bejegyzései, hanem irodalmi értékű. A következő ifjúsági előadás január 13-án lesz. Akkor a Káró katonák még nem jöttek vissza című darabot láthatják a diákok mindhárom bérletben. Holnap csapadék nem várható, részletek az időjárás jelentésben. Főként északnyugaton leszakadozott a felhőzet, ott hosszabb, rövidebb időre kisüt a nap, másod többnyire erősen felhős, párás marad az idő, csak rövid felszakadozások lehetnek. Számottevő csapadék nem várható, legfeljebb néhol lehet szitálás, és többnyire mérsékelt marad a légmozgás. A legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet mínusz 3 és plusz 3 fok között várható, a legmagasabb nappali hőmérséklet 2 és 8 fok között alakul. Kedves nézőink, ezek voltak mai híreink, nézzék majd holnap is a híradót, várjuk Önöket, viszontlátásra!